Szia! Nagyon örülök, hogy ma is itt vagy, ezért már kezdünk is. Egy pici bemelegítést végezzel, tényleg mozgasd át a vállad, a derekad, és gyere, kezdünk is. Alkartámaszba gyere le, tenyerek a talajon, könyököd a vállad fölött legyenek. Figyelj, hogy ne legyen se hátrébb, se előrébb, mint a könyök. Körülbelül vállszélesen legyen csak lenn. Innen indulhatsz, picit terpesz, és egy levegő kifújásra húzod a köldököt, húzod a gátad a hasüreg irányába. Természetesen fejtetővel nyújtózol vállak le, és majd itt kell tartani a hasad. Gondolj a lufi fújásra, ha nem láttad ezt a videót, akkor pörgess vissza. És itt lesznek a fokozatok, figyelj, lehet közelebb a könyökhöz a térded, vagy egy-egy centivel mindig hátrébb. Ott legyen megtartás, jó? Ahol tudod tartani a köldököt, tehát húzod a hasadat, húzod a gátadat, köldökhúzás gerinc felé. Egész idáig le tudsz jönni. Na figyelj! Fejtetővel nyújtózol, vállak lent, kifúj a levegő, 10 számolásig tartod. 10, 9, vagyis visszafelé 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pihenj, bárhogy, akár így lejössz, lóbálod addig a lábad, vagy főzetsz magadnak egy teát, és már megyünk is vissza. Nem főzhetsz, főzetsz valakivel. Jó, könyök a váll alatt, húz a köldök, húz a gát egy levegő kifújásra is tart, figyelj. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és lazít. Ezt még egyszer meg fogjuk ismételni, és ugrunk is rá a következő gyakorlatra majd. Közben nézem, hogy mit is jegyeztem nektek a jegyzetembe, de már tudom. Na figyelj, ez lesz majd az alapja a következőnek is. Könyök a váll alatt, kis távolság, tenyerek a talajon, fejtetővel nyújtózol, levegő kifújásra húz a köldök, húz a gát, és ott tart. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jó, pihi, én most itt megnyújtózom. Akár te is hozhatod hátra a feneked, a korodat előre, ez a hátadat, derekadat is, válladat is megnyújtja. Ugyanez lesz a pozíció, mint az előbb. Folyamatosan kellene tartanod tónusban a hasad és a gátadat is. Már megbeszéltük az elején, hogy ez mit is jelent. Jó, figyelj, bármelyik távolságról is vagy, figyelj, könyök, alkar, fejtető, oldalra kibillented a csípőd, amennyire tudod, ha tudod, akkor egy picit érinted, és vissza. Ha érzékeny a térded, nyugodtan tegyél alá párnát, takarót, bármit, jó? Tehát 8 egyik, 8 másik irányba fogjuk érinteni, fúj a levegő, húz a köldök, húz a gát, próbálod tartani, és mehet. 1, 2, 3, húzod a köldököt, húzod a gátat, 4, 5, 6, 7, és 8. Jó, pici pihi. Ezt megismételjük még egyszer. Arra figyelj, hogy ne legyen pucsítás, tehát ne told ki a fenekedet, ne essen be a hasad. Jó, ha nehéz, akkor viszont ismételd a sima tartást, amit a legelején csináltuk. Na, ezt még egyszer megismételjük. Alkartámasz, könyök a váll alatt, fejtetővel nyújtózol, vállak, tehát hogy ne engedd majd ide be a hasad, jó? Kifúj a levegő, húz a köldök, húz a gát, és mehet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és 8. Jó, jövünk oldalra, és úgy megyünk le, hogy oldalt fekvésbe. Megyünk, 2 láb hajlítva, vagy egyik nyújtva, úgy, mint tegnap. És ugyanazt csináljuk meg, amit tegnap, mert ezt nem lehet elégszer gyakorolni. Könyök a vállalat, tenyér a talajon, fejtetővel nyújtózol, egy levegő kifújásra aktiválod a hasad, a medencefeneket, gyere.
Tehát tartod, beállítod egy vonalban, legyen a váll, a csípő, a térd és a boka. Figyelj arra, hogy ne legyél itt lent, kitolod magad, és csak érintünk. Érint, és föl. Itt fúj a levegő. Lehet, behet. Szuper. Figyelj arra, hogy jön a gát is. 3 még. Jó, megyünk a másik oldalra. Ugyanúgy beállítod, alkartámasz, tenyér a talajon, könyököd minden esetben a váll alatt legyen, akkor is, amikor felemeled a csípődet, egy láb hajlítva, másik nyújtva, kifúj a levegő, húz a köldök, húz a gát, és mehet. Szuper vagy. Figyelj, utolsó 2. És jó, jövünk térdelésbe. Közben már remélem, hogy fő a tea, vagy a kávé, amit szeretsz inni. Jó, térdelés, ugyanúgy, mint tegnap. Csuklód a vállad alatt van, térded a csípőd alatt, és most majd mindig aktivizálod egy levegő kifújásra a köldököd, gátat, és ha tegnap elvégezted a feladatot hanyatfekvésbe, most mondjuk rá, hogy ugyanazt fogjuk elvégezni, csak térdelő támaszba. Fejtetővel nyújtózol, először megmutatom, gyere, figyelj, egyensúlyt is bekapcsoljuk, ez azért nehezebb, mint hanyatfekve. Ellentétes tenyértérd fog itt szorítani, jó, mutatom, hogy fog látszódni, tehát itt szorítod, de nyújtva van a könyököd, ne legyen hajlítva, teljes nyújtás, és amikor préseled a tenyeredet a térdedbe, vagy itt a combodba, akkor kifújod a levegőt, és aktivizálod a hasad és a gátad, jó? Csak egyik lábbal dolgozunk 8-at, meg a másik lábbal 8-at. Na figyelj, fejtető, nyújtózz, vállak lent, és készítsd a karodat, térdedet, mehet. És engedd. A térdedet nyugodtan told bele a tenyeredbe. Jön a 4., 5., 6., húz a köldök, húz a gát, 7, és 8. Jó, jön a másik oldal. Ellentétesen nyújtott könyök felje, fejtetővel nyújtózol, vállak lent, mehet. Harmadik, 4., ne essen le a fejed. 5., 6., 7. és 8. prés. Jó, ebből csak egyet végzünk, egy sorozatot. Ha neked ez tetszett és ment, és bírja a csuklód, karod, akkor nyugodtan lehet még. És jön az utolsó, ez erre a mai napra. Teljes kinyúlás ezen a napon. Úgy helyezkedj el. A kezed bárhol lehet, ahol szeretnéd. Én nyújtva szeretem letenni, és a tenyerem van a talajon. Zárd a lábaidat. Fogod látni, fogod. Na és itt, ha szőnyegen, bármelyik szőnyegen is helyezkedsz el, állítsd be, hogy a szőnyeg szélén legyen a sarkad, a feneked, ellenőrizd is le, és a fejed. Valószínűleg akarsz majd billenni, ezért támaszd le itt mellkasod előtt a kezed, és a csípőcsontod egymás alatt fölött legyen. Ez az alappozíció nagyon fontos, nem mindegy, hogy hogyan végzed ezt a gyakorlatot, mert akkor lesz oda erősítő, oda mozgató, aktivizáló, ahova szeretnénk. Pipál a lábfej, tehát sarokfenék és a fej egy vonalban van itt, a szőnyeg szélén. Előtt támaszkodj meg, és a csípőd egymás alatt fölött legyen, ne menjen hátra. Zárod a lábad, fúj a levegő,
aktivizálod a hasadgátad, és közben felemeled majd mind a két lábat. Jó? Na figyelj! 10-et csinálunk egyik oldalra, 10-et a másikra, és befejeztük mára. Na mehet! És vissza. És vissza. Tartsd zárva a bokád. Azaz. Fönt. Figyelj, hogy egy vonalban maradjon mindened. És vissza. Fönt. És vissza. Fönt. Vissza. Fúj a gát, fúj a levegő, húz a gát, húz a has. És vissza, 3-at még. Vissza, 2-t. Vissza, egy utolsó. Jó, megyünk a másik oldalra. Jövünk le. Kezed lehet bármerre, ahol kényelmes. Beállítod a szőnyeg széléhez sarkat, feneket, fejedet. Jó, mellkas előtt támaszkodsz, egy vonalban van a váll, csípő, tért, boka, és mehet. És vissza. Vissza. Ne felejtsd el aktivizálni gátat, hasad. Vissza. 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 Fönt. Még 3-at. Utolsó. Jó, innen hajlítsd be a térded, és gyere föl lassan ülésbe. Bármilyen ülésbe, lehet akár állás is, ami neked jó, és gyere hajolj oldalra, egyik irányba, meg a másik irányba. Egyik irány, és a másik. Természetesen intenzívebben és hosszabban is le tudsz nyújtani, javaslom is egyébként. És egészségedre ne felejts el kommentelni vagy lájkolni, mert így veszel részt majd a 4 hetes alapozó hosszformába a hasad kurzuson, mármint hogy köztetek, akik lájkoltok, kommenteltek, kisorsolok egy embert, és ő részt tud venni, megkapja ezt a kurzust. Legyen szép napod, és várom a visszajelzésed. Szia!